Buongiorno. Nothing could ever keep us from partying, leaving this room. Mai úti cél Nápoly, jó idő, kapcsolódás. Buongiorno! Megérkeztünk Nápolyba, és végre elfogyasztjuk az első kávénkat és cappuccinónkat. Egy kis croissant kíséretében. Sütid milyen? Nem spórolták ki a nutellát. Nagyon finom. Finom, de a nutellás jobb. A kávé az nagyon bomba. Na most én kóstolok először ezt a... Hú, nézd, töltött. De jó. Jól néz ki. Na, lássunk egy nagy harapát. Nem merek a kamerába. Nagyon jó a tésztája. De a nutellás a nyerő. Igen, szerintem is. Az. Megérkeztünk az első állomásunkhoz. Itt a központi kikötőnél vagyunk, és most a várat fogjuk megnézni. Az idő az gyönyörű, a kedvünk az jó, folytatódhat a kaland. Szerintem itt menjünk át ezen a csodás zebrán. Zöld lámpánál is előttnek nem, hogy amikor piros van, és fussak át. Köszi, kihagyom. Pedig menjünk. Hát mondjuk más is így csinálja, szóval ez lehet, hogy tényleg nem fog zöldre váltani. Aha. Na most kivételesen elengednek. Igen. Igaz, hogy most volt. Igaz, hogy mindjárt piros. Zöld volt a lámpán, képzeld. Igen. Nápoly nem csak a kószról és a mocsokról szól, azért ez egy szép kis park. Így van. Pedig voltak érdekes látványosságok, és akkor elég finoman fogalmaztam. Pont olyan hajó, mint amilyet néztünk Hevivel és Natival. Az utazósokról. És ott van a háttérben a híres vulkán. Sajnos emigrálnunk kell. Azért tudtam, hogy nagyon fontos ember vagyok számodra, de hogy a nagykövetségen fogunk lakni azért. A Dominikai Szívem. Köztársaságba Köszönöm emigrálunk. szépen. Biztatóak. Milyen a lift? Szűk, régi. A hangok nem túl biztatóak, de azt hiszem megérkeztünk. Aha. Oké, hogy megyünk ki? Mert valamit itt meg kell nyomnod. Hogy? Aha. Di Palma. Aha. Ciao. Nézd meg a lakosztályunkat. A szülinapi ajándékom, és a mostani program a Királyi Palota lesz. Nápoly történelmi központjában. Ciao! Ciao. Ez egy modern lift, ugye?
Be kell csukni a belső ajtót. Különben ez a lift nem megy sehova. Destra, subito sinistra. Vai. Oké. Oké. Grazie. 'Cause after all this time, Hogy tetszik eddig Nápoly? Szép. Nekem tetszik. Most épp megnézzük, hogy hol fogunk holnap reggelizni, mert van reggeli is a szállásban. A szállásunk egyébként nagyon közel van a tengerhez, úgyhogy elég jó kis Itt reggelink van, lesz itt. pizzeria, pizza e motori. Nápoly elengedhetetlen része Maradona. Mit szólsz hozzá? Ámulok és behamulok. Na milyen az első fagyi? Krémes, finom. Mit teszel? Pisztácia és nutellás magyaró. Finom. Az enyém is jó. Ki tudna állni? Ez sűrű nem fog nyelni, de előről megtolja hátulról, kicsit arrébb lökje az autókat, és ki fog tudni állni. Mindig csak a vásár. Na mit találtunk meg? A holnapi programunk helyszínét. Jó. Reméljük jó kis kávét adnak majd itt reggel. Egy kis kalauz, Palazzo Reale, a Bourbonok pompája és a hatalom színpada. A Palazzo Reale nem csupán egy épület, hanem Nápoly aranykorának és az európai nagypolitikának a központja volt évszázadokon át. Az elhalasztott királylátogatás. A palota építése 1600-ban kezdődött Domenico Fontana, a kor sztárépítészének tervei alapján. Az apropó különös volt, hiszen harmadik Fülöp spanyol király Nápolyba készült látogatni, és az alkirály egy méltó rezidenciát akart mutatni neki. A sors iróniája viszont, hogy a palota ugyan elkészült, de a spanyol király végül sosem tette be a lábát a városba. Most a Piazza di Plebiscito-nál vagyunk. A Piazza del Plebiscito felé néző homlokzaton 8 fülke található, amelyekben Nápoly 8 legfontosabb uralkodójának szobra áll. 1888-ban első Umberto király helyezte el őket, hogy legitimálja az olasz egyesülést. A népi legenda szerint a nápolyiak, akik imádják a humort, egy párbeszédet költöttek a szobrok közé. Az első szobor, második Rogert kérdezi, ki piszkított ide? A második válaszol, aki az Anjou király mutat a földre, és végül az utolsó szobor, Joachim Murat kijelenti, akkor le kell lőni. Ez a vicces történet jól mutatja, hogy a nápolyiak számára a történelem élő és emberközeli. A fehér márvány lépcsőház. Amikor beléptek, a legelső és legmeghatározóbb látvány a monumentális fehér márvány lépcsőház lesz. Montesquieu, a híres filozófus, a 18. században azt írta róla, hogy ez Európa legszebb lépcsőháza. Ez nem csupán funkcionális elem volt, a lépcső minden egyes foka a királyi hatalom nagyságát hirdette az érkező követeknek és vendégeknek. A díszítés gazdagsága és a fényjátéka a márványon tökéletes példája a nápolyi neoklasszicizmusnak. Az udvari színház ma is aktív létesítmény, színházi előadásoknak, koncerteknek, kongresszusoknak és konferenciáknak ad otthont.
nápolyi királyi palota első előszobája a 18. századi lakosztályok egyik jelentős terme volt, amely 4 természeti elem témájú gobelineknek ad otthont. A termet korábban a tisztek előszobájaként is használtak, mennyezetét Francesco de Mura festette 1738-ban. A teremben a francia Gobelin Manufactory gyártású kárpitok láthatók, amelyek a 4 természeti elemek ábrázolják és a napkirályt dicsőítik. A 18. században fontos találkozóhely volt a diplomácia audenciák előtt. A mennyezeten látható Francesco de Mura festette 1738-ban Károly király házassága alkalmából. A nápolyi királyi palota második előszobája az a testőrség előszobája volt. A harmadik előszoba az a követei teremnek is neveznek, mivel itt várakoztak a diplomaták a király kihallgatás előtt. A nápolyi trónterem a palota központi helyszíne, ahol egy 19. századi baldahinos szavoyai trón áll. Mennyezetét a 2 szicíliai királyságának jelképei és aranyozott stukkók díszítik. A falakon uralkodói portrék és diplomáciai eseményeket megörökítő festményeket láthatunk. A trónterem után a galériába érkeztünk meg. Krisztina Szent királyné néven ismerték, eredeti lakosztálya a Sala di Maria Cristina, ma is látogatható és megőrizte a 19. századi neoklasszicista eleganciáját. Itt a teremben látható az ő portréja és a személyes tárgyai, amelyek a mély vallásosságára és jótékonyságára emlékeztetnek. Itt pedig a királyi dolgozószoba található. Na mit gondolsz, megérte a 30 eurós belépőt kettőnek? Szerintem megérte. Nagyon szép volt. Sok mindent láttunk, és beleképzelhettük magunkat, hogy élhettek régen. Egyébként egy napra visszamennék oda, és te? Igen, csak nem télen, mert nem tudom, hogy ezt a sok-sok nagy helyet hogy is tudtak kifűteni. Az biztos. És hogy nem tévedtek el? Mekkora helyen? Na mi a következő úti célunk? Via Toledo és Galleria Umberto. És ebéd nem lesz ma? Hogy ne lenne? Egy jó Mit kis eszünk? pasztás. Nem, pizzát együnk. Én tésztát, te pizzát. És egy jó kávé. Na, eszünk egy ilyen sütit? Hát egy avokádot bekapunk. És az ott alul mi? Bőségzavara. A Nagyon jól tiramisu. néznek ki. Szerintem kezdjünk egy kávéval. Jó ötlet. Csak én nem írtok már cappuccino, mi? De akkor minek van a kanál, hogyha Körbe kell kenni a szélét. nem merem meg egészségünkre. Te ilyen mered inni? Na, Ez is szép hely egyébként. áttérsz a szoknál? És a 3 célszabályt azt kimeríti? Hogy? Erős, kellemes, forró. Nekem jó, mert van benne tej. Annyira nem forró. A Grand Café Gambriusban jártunk, amely 1860-ban nyitotta meg kapuit. Itt ez a legrégebbi és legnagyobb hagyományokkal rendelkező kávéház. Azért is érdemes ide ellátogatni, mert nagyon sok híres ember is járt itt, akik között ott volt például Oscar Wilde, Ernest Hemingway vagy Sissi hercegnő. Egyébként ennek a helynek a nagy híressége a Café Suspendo, azaz a felfüggesztett kávé. És még 2 híres ember
elfelejtettél? Kénos Nicolettet és Kénos Zsoltot. Így van, és mi is jártunk itt. Don't cry, baby, it's no concern. Oh, touching A Királyi Palotát elhagyva megittuk a nélkülözhetetlen kávénkat a Café Gambriusba, és folytatjuk az utunkat a Via Toledo felé. Ezután majd a spanyol negyedet is megnézzük, hogyha el nem ütnek minket. probably should. When I get up, the lights come on, so take a good look. Mi lesz a mai ebéd? A mai ebéd paradicsomos gnocchi és diavola pizza. Jó étvágyat! Ja, milyen? Nagyon finom. Van benne valami különleges íz, amit nem tudok mihez hasonlítani, de nagyon jó, és a te pizzád is. Milyen a pizzád? Nagyon jó. Milyen pizzát eszel? Diavola pizza. Kicsit sokára jött meg, de Megérte várni? Nápoltól igen. Örülök neki. Ilyen? Paradicsomos gnocchi mozzarellával. Szerintem nagyon finom az is. Szerintem ugyanaz a szósz maradt, mint a pizzán. Igen. De pizzaszószos nyokit teszel igazából. Nem baj, finom. Egészségünkre. Nagyon jót tettünk. Neked is ízlett. Nagyon jó volt. Most már jöhet a fagyi. Mit Igen. gondolsz? Na, irány be a spanyol negyedbe. Keresünk egy jó kis fagyizót. Szia szívem, hova fogunk most menni? Sziasztok! Ma este megnézzük a Szent Elmo erődöt. Az eredeti úti célunkat nem tudjuk véghez vinni, mert húzamosabb ideig zárva van, nem tudtuk, úgyhogy most megnézzük ezt. Egy kis pihenés után újult erővel nekivágunk a városnak. Ciao. Na, megvan, amire jöttünk? A megmentő. Melyik Nápoly tetszik jobban? Nappali vagy éjszakai? Mind a kettőnek megvan a maga szépsége, de szerintem az éjszakai az jobb egyelőre. Te mit gondolsz róla? Sokkal másabb a hangulata az egésznek. Egyébként igen. Kevesebb Talán- is az ember. Igen, meg a dudáló motoros is. De azért vigyázz, fordulj meg, nehogy itt elüssenek. Won't last long, all time good high. Don't ask me why. Yeah, when I get up, the lights come on, so take a good look. Oh, 'cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture. Az a szerencsénk és a szerencsétlenségünk egyben is, hogy ma este Nápoly meccs van, de Cagliariban, és nem itt, úgyhogy a nápolyi ultrák azok nincsenek itt nagy számban a városban, viszont nem is láthatjuk így őket. De ahogy látjuk, a szemek mind oda vannak szegeződve a képernyőkre. Hogy kell teregetni? Aztán még panaszkodsz a terkélyedre. Hát ezek után. Yeah, when I get up, the lights come on, so take a good look. Oh, 'cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture, baby, if you wanna last long. All time good. Hogy tetszik Nápoly a tetejéről nézve? Nagyon szép. Megérte a hegymászást. Igen, Neked? nekem is tetszik. Te mit iszol? Én
Kimaradok a Hugónál a nap lezárására. Lássuk. Egészségünkre. Faster than the speed of light, we stretch time. Snare drum pass, wicked sins. Faster than the speed of light. A második Jó napunk reggelt. Nápolyban. Megyünk, megnézzük, milyen a reggeli, amit itt adnak, mit esznek a nápolyak. Az időjárás. Fantasztikus, süt a nap, tenger mellett fogunk enni, ennél több nem is kell. Így van. Jó reggel. Buongiorno. A reggeli fogliatelle, croissant és még egy fogliatelle. És egy kávé neked, nekem pedig egy cappuccino. No, I'm not gonna talk to you enough. Planetarian wisdom. Hogy híres a várairól, itt van például a Castel dell'Ovo, az a tojásvár, amiről már te is beszéltél. A város a legrégebbi erődje, amely a legenda szerint egy mágikus, a falakba rejtett tojáson nyugszik. Ha összetörik, a vár és a város is elpusztul. Aztán van a Castel Nuovo, a középkori hatalom jelképe, hírhett a krokodil börtönéről, ezt még nem is láttuk. A legenda szerint a rabokat egy titkos csapóajtón keresztül a tengerbe dobták, ahol egy éhes krokodil várta őket. Azért reméljük, ma már ez nem így van. A titok az, hogy Nápoly alatt egy teljes ókori alagútrendszer húzódik, a vulkáni tufa közvetébe vájva, így a várak valójában egy gigantikus, üreges, ementális sajt tetején állnak. Na, ide nem fogunk eljutni, pedig érdekel. Mit eszel? Pizza a portafolio. Na, muti? Összehajtjuk. Papírt kihúzzuk, és lehet tenni a pizza pénztárcát. Ez a neve. Tésztája nagyon jó. Friss, még nagyon forró. Tudom. Nem kell desszert. Il gelato. 3 íz, 3,50 €. És miket eszel? Mindenféle finomságot. Manellarok, Nutella és egy sajttorta. Egészségedre. Köszi. Menjünk tovább a mai programmal, induljunk el a föld alá. Nézzük meg, ilyen Nápoly alulról. Szóval nem lett tiramisunk, mi lett helyette? Babát eszek. Megeszed a baba specialitást? Igen. Voi ne vedete più? Io no. Hasonló, mint a somlói. Nutellával van töltve? Valami nutella, vanília. Jó, Akkor finom. nem menj. Nápolyban is szeretnél búvárkodni? Simán. Csak nem ebben az időben. Mire akarsz vadászni? Ezek itt vadászbúvárok, vagy búvárvadászok. Búvár. Mit csinál a város? Most ébredezik. De mi már? 11 óra fele. Igen, de ahogy láttuk tegnap este is a kisgyerekkel, mikor érkeztek meg vacsorázni? 9:30 este? Valahogy úgy. Úgyhogy hát kicsit el van tolódva ez a város. Igen. Miért nézed az órádat? Ideje a második kávénak? Igen! Hazavigyük ezt a napsütést neked? Igen. I would give up all my money. I would trade all of my gold. Mondjuk most kellett volna, mint ezek. Az érdekes, hogy itt Nápoly és az űrzavar városában simán meg tudták oldani azt, hogy csak oda rakod, Igen.
is tudsz menni. Budapesten, a nagy Budapesten nem lehet azt megoldani, hogy így sorompóval elválasztva legyen közlekedés. És még az is elég érdekes, hogy itt Nápoly, és ugye azt gondoljuk, hogy az űrzavar, azt írja, hogy 12:59-kor meg is érkezik. És itt is van. És meg is érkezik. Igaz, hogy sokkal kisebb, mint gondolnánk. Az emberek futnak is Jó utána. rövid. De meg van oldva. Lehet felszállni. Az is érdekes, hogy az is megoldott itt, hogy legyen 6 vonala a metrónak. Ebben a kisvárosban simán bele tudták ezt zsúfolni. Megvan az áru. Egy szuper kis nápolyi Melegítő nadrág. melegítő nadrággal lett a gyűjteményem több. Így van. Beültünk ide ebbe a kis étteremszerűségbe, a La Focaccia, és Ségünkre. hát egy kis lassulni volt. És finomságot. Egyszerű. Egyszerű, de Úgy most érkezett meg a focaccia. nem. Tiéd milyen? Egyszerű és nagyszerű. Elérkezett a második kávé ideje. Yes. If you want a salad, toast. Cél Spacca Napoli and San Gregorio Armeno. Betlehem készítő utcái, Nápoly lelke. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like. Do you feel what I feel? Is this love a waiting game? Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel? Hova megyünk? Föld alatti túrára. 40 méterre megyünk a föld alá, alászállunk Nápoly régi világában. Itt vagyunk a föld alatti túránk első állomásánál, 40 méterrel Nápoly alatt. Ez az első időkben egy ciszterna volt, ami víztárolásra szolgált. A falakat impregnálták, különben ez a nagyon porózus tufás kőzet, amiben nagyon könnyű volt vájni, simán átengedte volna 5 nap alatt az egészet, és nem szolgálta volna a célját ez a helység. A második időkben ez a helység óvóhelyként szolgált. Az egész 110 kilométeres szakasz alatt több mint 600 bunker került itt kialakításra, ami 300 000 embernek nyújtott menedéket a második világháború alatt. Az utunkat folytatva Most itt megtudjuk, hogy van-e klausztrofóbiánk, vagy nem. Azért ez kemény. Átjöttünk. láthatjuk azt a helyiséget, amit az étel, ital,
WC papír tárolására szolgált, mert hogy nagyon is szükség volt arra, hogy megfelelő rendszer legyen itt bent a bunkerben, mert ezen a kis szakaszon, ahol vagyunk, több mint 4000 embernek adott menedéket a bombázások elől. És érdekesség, hogy a világháború alatt nem volt itt Olaszországban olyan kialakított rendszer a WC papírra, mint amit ma ismerünk, hanem a fasiszta diktátornak a magazinjával tudták elvégezni a dolgukat, úgyhogy Mussolini arca sokszor bekerült az újságokba. Niki, kérdezhetnéd, hogy miért nagyobb ez a hely, mint a többi, miközben ugyanazt a célt szolgálta? Nagyon jó kérdés. Ez a hely azért nagyobb, mert a 700-as években ezen a címen fölöttünk egy olyan előkelőségnek volt a lakása, ami sokkal több víz tárolását igényelte. Ennek a helységnek 4 kútja volt. Nagyon érdekes még az, hogy ezt a helyet úgynevezett kicsi szerzetesek takarították, akiknek ez volt a munkája, hogy azokon a kicsi járatokon át bejöttek a egymás melletti ciszternákba és kitakarították. Ezek a szerzetesek úgy öltöztek, hogy egy fehér csukjás ruhát kötöttek magukra, és nyilván, hogy kirögzítsék magukat, fel is kellett kössék magukra a kötelet, ahogy ott láthatjátok fönt, azokon a kürtőkön húzták fel a vizet, ahol vannak a kis lábaknak a helyei. Ezeket nagyon kicsi emberek végezték, 150 cm volt a magasságuk körülbelül. Egy csepp érdekesség, hogy is álltak hozzá az emberek az élethez itt. A bunker idején, amikor üzemelt a bunker, ez a párocska itt lefoglalta magának ezt a kis szerelmi fészket. Ahol most át tudunk haladni, itt közlekedtek azok a takarítók, akik takarították az itteni járatokat. All my money, I would trade all of my gold to spend a little time with you, honey, just to know that we'll grow old. If I could only see the future, or if I could travel in time, if I could see how this will end, if I could know that you'll be mine. Tell me what you feel like, tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel like, do you feel what I feel? Is this love a waiting game? Mint jól látszik, a náci időkben elektromos árammal látták el bunkert. A korai időkben a ciszternákból friss vizet tároltak, de a szennyvizet agyagcsöveken keresztül juttatták ki a városból. Ezek az agyagcsövek sajnos az idő múlásával elöregedtek és eltörtek, így a ciszternákba beáramlott a fekália és a vizelet, amiről az emberek a felszínen mit sem tudtak, így tovább itták az innen származó vizet, és kolerával fertőződtek meg. Mire kiderült, hogy a víz szennyezett, 8000 ember halt meg, és ekkor le is zárták a ciszternákat. A várva várt pasti di gambieri tésztám. Te mit eszel? Én 2 húsgombócot szószban. Na lássuk.
Hú, ez tűzforró. Meg kell tisztítsam itt a rákot. Jó lesz, de most már eszek. A tiramisu. Na lássuk. Jó, de szerintem te jobban csinálsz otthon. Na ez a beszéd. Tényleg, krémesebben csinálod. Itt vagyunk a Szent Elmó erődben, ami egy 14. századi középkori csillag alakú vár, ami régen börtönként szolgált. Vagyunk a Szent Elmó erőd tetején. Ez a 10. században kezdték el építeni, és nagyon érdekes magyar vonatkozása is van. Első Nagy Lajos ostromolta 1348-ban, és foglalta is el Nápoly városának erődjét. Ez egy hírhedten kegyetlen katonai börtön is volt a későbbiekben, és 1952-ig funkcionált. És innen van a város legjobb panorámája. Itt láthatjátok a háttérben a Scappa Napolit, és az esti programunknak a helyszínét, a Teatro di San Carlót, ahol megnézzük a Lucia di Lammermoor. Szebb, mint tegnap egyébként, főleg, hogy nem sétálni kellett, 5 kilométert, hanem felvonóval tudtunk jönni, így azért egy kicsit barátságosabb ez a túra. Szóval kérdezte Niki, hogy mi a helyzet a második világháborúval és a vár kapcsolatával. Pontosan ezt kérdeztem. A vár a második világháború alatt nem funkcionált szokványos módon katonai támaszpontként. Erre volt másik hely a második világháború alatt. Itt őrizték a politikai foglyokat, a dezertőröket, és ez egy börtön volt és egy kínzókamra leginkább. Szóval azért sem a várat bombázták a szövetségesek, mert a várnak vastag falai voltak, amik tufából készültek, így a hagyományos bombák alig tudtak volna kárt tenni benne, illetve nem is volt jelentőségteljes katonai célpont, inkább jobban a kikötőt bombázták, ahol a hajókat, illetve az üzemanyagot tárolták, ott sokkal nagyobb pusztítást tudtak végezni. Egyébként, ha már kérdezed, Niki, Nápoly volt a második világháború legtöbbet bombázott városa Olaszországban. Több mint 200-szor bombázták a szövetségesek. De Nápolynak az volt a szerencséje, hogy az elején, amíg Szicíliát el nem foglalták a szövetségesek, Máltáról, illetve Korzikáról szálltak fel a repülők, amivel bombázták, amik relatíve messze voltak az akkori technológiai repülőknek. Ha emlékeztek még reggel, a napunkat ott kezdtük lent a parton, illetve a szállásunk is ott van lent valahol. Szerencsére estére kitisztult az idő, szép naplementénk van. Ott a háttérben láthatjátok egyébként Caprinak a szigetét, és ha elnézünk balra, ott a vár mögül láthatjuk a Vezúvnak a tetejét. Nápoly városának neve a görög Neapolis szóból ered, amelynek jelentése egyszerűen új város. Új polis város. A történet előzménye, hogy a várost az időszámításunk előtt a 8. században a görög telepesek alapították, akik itt értek partot. A korábbi név átalakult, amikor a rómaiak elfoglalták és továbbfejlesztették a várost. Megtartották a Neapolis nevet, amely az idők folyamán a nyelvű változások során átalakult a mai olasz Napoli, illetve a magyar Nápoly alakra. A város tervezésén egyébként nagyon érződik a görög hatás. A korábbi ciszternák, amik a város alatt futnak, mind a görög építészet jellemzői.
ezt alakította át később a római kor az akvaduktokkal. Nápoly látképét leginkább a híres, aktív rétegvulkán határozza meg, a Vezúv, amely leginkább a Krisztus után 79-ben történt kitöréséről ismert, amely elpusztította Pompei városát. Buonasera, jó estét! Megérkeztünk az operába. Pazar a kilátás, és ezt szeretnénk megmutatni nektek. Sikeresen ideértünk, Igen, hál' Istennek, nem tudtuk lekésni az előadást formát hosszúra. de azt a rohanást látni kellett volna, hogy futottunk. De biztos, hogy nagyon szép lesz az előadás, és felejthetetlen. Elérkezett az utolsó napunk Nápolyban. Így van. Most megisszuk a jó kis kávénkat, és megyünk reggelizni. Hogy tetszett az opera tegnap? Nagyon jó volt. Nagyon tetszett. Kár, hogy olyan sietős volt. De szerintem nagyon csinosak voltunk. Ez a látvány még mindig nagyon jó. Mi lesz a mai reggeli? A mai reggeli valamilyen édes croissant lesz. Cappuccinóval. Neked a szokásos kávé. Café? Nem Café. kávé. Bocsánat, Nehogy ne. kávé. Nem tudom, most csak sodródunk az árral, és élvezzük az utolsó perceket itt. Begyűjtjük az összes maradék D-vitamint innen Nápolyból. Pontosan. Shanima Mergelli, non ne parla mai più. E 5 la mattina, it's me and you. La rosa cinta spin, sei messa senza te. Da battere in tuo cuore, tu ti scordate di me. E gira Mergelli, ti porta dove tu. Un mezzo paccatena, it's me and you. La rosa cinta spin, si stonga senza te. Nekem a ma reggelim az egy csokival töltött croissant és egy kremával töltött croissant lesz, cappuccinóval. Te mit eszel? Valami édességet cappuccinóval. Az is jól néz ki. in tuo cuore, tu ti scordate di me. Scordate di me. Tu ti scordate. Utunk végéhez értünk, most már megyünk vissza a reptérre, hamarosan haza, de már szerintem ideje is lesz, mert várnak a lánykáink minket. Lejárt a nyaralásunk. Bizony! Innen búcsúzunk. Nápoly véget ért. Ciao! Scordate di me, guarda fuoco, bascia furcella. Piove un coppa misi e tu ti scordate di me. Giuro luce pare più bella. Piove un coppa proci e tu ti scordate di me. Ci stanno fuoco
Parlami piano piano, it's me and you. Una festa a prendere e mo scuro è tutto blu. Parlami piano piano, it's me and you.